Rakd ki gyorsan. Na, melyikkel kezdjük? Most egy. Hey. Követő. Mi kezdődik éjjel? Apu. Arma. Apa. Godas Moses. Ez milyen betű? Oh. Oh. Hol? Godas. Don't have me gay. This is. X, igen. Jó raktad úgy be. This is. Ez jó volt. Jó volt úgy pedig elsőnek. Yes. Úgy. Ez milyen betű? X. Z. Z. Na, mi a következő? Don't have me. Don't have. Na, melyik a következő? Don't have me. Melyik a következő? S. Sun. Sun. S. B. Godas B. The Godas B. L. Yeah. Mi kezdődik el? F. F. A truck. Frog. Rabbit. G. Goat. G. Mi kezdődik G-vel? Gaga. G. G. Duck. Duck. Quack. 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 Az milyen betű volt? Quack. Az milyen betű volt? Quack. Az ott milyen betű? Oh. Nem. This is O. No. This is O. Az O, és a másik az milyen? Look. Q. Uh-huh. N. This N. This is N. I. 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 W. W. Mi kezdődik W-val? Good. This is milk. Ja, az M, igen, milk. És hol van a W? Keresd meg a W-t. Great. K, oké. Great. Great. Gaga. Great. Kite. Appa. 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 Mhm. Appa. Tray. J. B. B. Nice one. Mi kezdődik B-vel? Nice one. Nice one. Az milyen be? E. E. R. Mi kezdődik R-ral? Robot. Robot. No C. A C, de mi kezdődik C-vel? There's no C. Oké, ez mi? This Igen, a C, de mi kezdődik C-vel? D. Da da dream. Da Train. da dream. T, train. W. W. Mi kezdődik W-val? Wagon. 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 És még mi kezdődik W-val? A neved? Y. Oké, Y. Az mi? Nice one. Az mi? Nice one. Ah. Hat. Yay! Done.